következő lépésként, mikor már bevontuk és becsiszoltuk a törzsünket, befűzzük a szervókábelt. Itt fontos, hogy a vékony AVG 20-as kábel legyen befűzve, ugye minél több súly, annál több súly kell majd az elejébe, úgyhogy ide bőven elég ez a vékony kábel. Én most ilyen kábelt találtam, sajnos nem érkezett meg a szervókábel, ugye ezen a pici szervón, ezen AVG 20-as kábel van, ha minden igaz. Hát ez is kb. Akkora, és befűzitek, és mindkét végére tegyetek egy csomót, és a legvégén meg húzzátok annyira oda, hogy be tudjátok tolni majd a helyére. A törzs sablon, amit itt láttok, szétszedhető, tehát két félből van. Annyira előkészítsük ezt a kis törzset a csiszolással, hogy bele tudjuk tolni a helyére, amit majd mindjárt meg fogok mutatni. És ugye előkészítettük a függőleges vezérsíkot ahhoz, amit mutattam nektek, hogy vannak a nútok. Ugye a nagy nút, az fölülre kell, ami meg lett csiszolva a viszintbe, illetve alul nem csiszoltam, meg ott úgy hagytam. Csak éppen, hogy egy picit. Azért, hogy megpróbáljátok a helyére majd behúzni. Ez tökéletesen fog ide passzolni, így. És van egy nút itt, egy befogadó kis nútja, ami bele fog menni a karbonba. Lehet közelebb is. Jó, légy közelebb. Azt annyira meg kell faragni, hogy bemenjen. Most nem, jó, így rányomom, tehát így már fix. Erre fog rámenni még a takaró. Ezt rá fogjuk ragasztani. De ahhoz, hogy készre ragasszuk, mindent ki kell próbálnunk, hogy működik-e. Mert különben nem fogjuk tudni szétszedni. Nyilván szét lehet, de majd szedni a későbbiekben, de arra törekszünk, hogy ne kelljen szervót cserélni, úgyhogy most a bekötésnek a mikéntjét fogom megmutatni, és hogyha ezzel megvagyunk, tehát a függőleges vezérsíkunk fent van, be van kötve a kábel, akkor utána szépen be fogjuk tudni tolni ide a helyére, így. Tehát amikor megcsiszoltuk helyesen, és ez be van ragasztva a D, E és az F bordánk a törzsbe, akkor végig tudjuk majd így tolni, és végig betesszük a helyére, lefixáljuk ugye a törzset, és majd a függőlegesnek a fölragasztása, beállítására lesz egyszer szükség erre a sablonra, és majd a legvégén, amikor lebontottuk az elejét, akkor a viszintes és a szárny helyzetének a beállításához. De ahhoz, hogy ez függőlegesen álljon, muszáj ezt így végig szenvedni, és hogy megfelelő legyen az állásszögünk. De mindenek előtt, ugye most arra kell törekednünk, hogy megforrasszuk a szervókat, és fölragasszuk ezt a helyét. Arra törekszünk, hogy ez egyenesen álljon. Attól nem szabad megijedni, hogy mi van, ha a függőleges rész picit egyik irányba dől, mert még mindig majd a legvégső esetben, amit beragasztunk részt, ezt meg fogjuk tudni csiszolni, tudunk elvenni annyit az anyagból, hogy egy-egy millimétert jobbra-balra tudjunk rajta állítani. De most kezdjük el a szervókábeleknek a beforrasztását. Megkötött a V1, amit felragasztottunk ide, illetve a másik oldalra. Hát sajnos nekem nem volt reszelőm, úgyhogy így tudtam, jobban ki kell tágítani a helyét a himbának. Nálatok már a nagyobb himbahely lesz, de ha szükséges, akkor sajnos kell reszelni, hogyha ragasztós lesz, stb. Hogy tudjon mozogni. Úgyhogy most félrerakjuk a függőlegest, már lehet megcsiszolni véglegesre, és utána pedig le kell fóliázni, megmutatom mindjárt a másik oldalát. Be lett kötve a szervó. Tudnotok kell, hogy már utólag jöttem rá, hogy egy jelvezet, vagy két jelvezeték, tehát 4 érrel meg lehetett volna oldani, bár ott a szervó bekötéseknél ott szerintem bonyolultabb lett volna, de így most nem. 4 ér lesz, hanem 6.
Tehát ugye ez az egyszerű megoldás. És addig, amíg minden mással foglalkozunk, ezt megcsiszolhatjuk véglegesre, és lehet befóliázni. Arra figyeljetek, hogy mérjétek majd le, hogy addig kell fóliázni, ugye nem teljesen, mert az a rész, ami bekerül a törzsbe, ezt nem fogjuk lefóliázni. De a hátsó részt, a farok részt, ezt idáig le lehet fóliázni, akkor haladjunk tovább. Fölragasztunk ide két pici alátétet, amit a csomagban találtok. Ez fogja eltartani, hogy ne legyen nagy a súrlódás mindkét oldalra. Nehogy beragasztátok még ezt a chestert, mert ez ide be lesz ragasztva, az fogja meghatározni, hogy ne lötyögjön az egész. A következő lépésnek a platninkra a DEF alkatrészeket ragasztjuk be. Tehát elérkeztünk ahhoz a mozzanathoz, hogy látjátok, benne vannak a kábelek, és végig kell tolnotok, ugye le kell majd fixálni ezt a két lapot, és végig toljátok ezt a spic részt, tehát magát a törzset, az egészen, ugye ezeken a nútokon végig kell tolni, és akkor meg fogja határozni, hogy egyenesen álljon, illetve egy mérővel, vagy lézeres vízmértékkel, vagy szemmértékkel megnézitek, hogy ez valóban egyenesen áll. Meghatározza ez a kis nút, ugye most annyira van, hogy itt mennyit kell belőle lecsiszolni, vagy körülbelül mennyit kell belőle lecsiszolni, ez ugye már szabadon választott, illetve itt a rétegelt lemez, hogy befogadja, az is segít meghatározni a függőlegesnek a mértékét, tehát hogy egyenesen álljon. Ahhoz elengedhetetlen, hogy ez le legyen fogatva, vagy két oldalas szalaggal, vagy csavarral csavarozva, hogy bármikor föl lehessen venni. Nagyon fontos, hogy ne ragasszátok még be, mert mindennek a pozícióját ugye a szárny fogja meghatározni, hogyha majd fölkerül, és akkor a legvégén lehet majd ezt beragasztani. Le lehet bontani a lábakat, ugye már összeállt az egész törzsünk, ami nem jelenti azt, hogy nem tudom majd visszarakni még ugyanide, mert az ABC tartó, az segít majd visszarakni a beállításokhoz a sablonba. Ugyanúgy, ahogy eddig, fogóval, de ez ugye nyár rétegelt lemez, úgyhogy még fogó se kell, csak egyszerűen így levesszük. Tehát így néz ki megkopasztva a kis dínó, és ugye akkor ezt is át kell vágni és levenni, majd megcsiszolni a felületeket, mert ugye be fogjuk borítani ezt a szakaszt, illetve itt ezt az alsó szakaszt, és utána már indulhat az összeállítás, és a motor felszerelése van még hátra. A lézeres vízmértékkel ugye beállítjuk, hogy egyenes legyen, hogy ennyit tud mozogni, azért is kell leragasztani, hogy ez biztos, hogy fixre álljon. Pillanatragasztóval fogom ragasztani, először az egyik oldalát, utána pedig a másik oldalát. Sikeres lett a beragasztásunk, és amit látjátok, most már szárnyat is tudom nézni. Igaz, hogy ez egy kis rész, úgyhogy most fölpróbáljuk a szárnyat, és majd be kell fűzni a függőleges vezérsíkot, és az egésznek az összességéhez fogjuk ugye állítani a függőlegest, mert ezt akkor benn van, akkor így lehet majd még forgatni, és úgy ragasztani, ugye úgy van csiszolva, vagy ha szükséges, akkor még csiszolunk belőle, de le kell, hogy ha legyen egy fix pontunk majd a végén, és le kell ragasztanunk, vagy csavaroznunk az alját, ezt az egész platnit. Kivágtam a csúszkat részt, így be van húzva már a kis törzs, és most ugye nem használtam ennek a központosító részén, nem toltam át, hanem itt ki fogjuk vágni, mert itt már megvan a mérete a függőlegesnek, hogy csak bele kelljen ültetni, mert kínyszenvedés lenne végig tolni. Most már itt levághatjuk, hogy bele lehessen ültetni, úgyhogy ezt most félre raktuk, és itt húzzuk be a helyére. Kb. Ez idáig fog menni, így. És most föl lehet állítani. Mindjárt be fogjuk a lézerrel is állítani, illetve itt most már levághatjuk. A lényeg, hogy most már be tudjuk ültetni, és meg legyen a megfelelő távolság, ugye ez meghatározza
illetve ezt addig kell tolni, amíg föl nem veszi a... Nézzétek, be van jelölve. A gravírig toljuk, ugye itt van a gravír, az a lényeg, hogy mindenhova beüljön. Ha ezzel meg vagyunk, akkor jöhet a lézeres vízmérték, illetve feltételezzük, hogy ez le van fogadva. Ugye, hát látjátok, hát itt egy millimétert föláll, akkor itt már egy centi. Tehát ezt le kell fogadni, és akkor lehet lézeresen beállítani, és úgy megfogadni a ragasztóval a törzsben, ahogy megfelel, és akkor tudja, hogy a függőlegesünk függőleges. Beragasztottuk a kis törzsünket, látjátok, hogy most már végigfut, és ugye itt a függőlegesen ott van a lézer, tehát a függőlegesünk az biztos, hogy jó. Innétől kezdve pedig azért szedhetjük le a tartóról, tehát erről az egészről, mert a szárnyon nem fogunk tudni változtatni, tehát hogyha jól építettünk mindent, akkor az egyenes lesz a függőlegeshez képest, és hogyha fönt van majd a szárnyunk, akkor ahhoz a vízszintesnek a chester tonját, azt majd, vagy a főtartóját, amin forogni fog az egész, azt be fogjuk ragasztani. Majd akkor fogok róla mondani egy pár mondatot, hogy miért úgy van megoldva, mert ez már a 4. verzió. És ugye a szárnyat sem tudom most addig felfogatni, még nincs beborítva, mégpedig azért, mert ugye most nem alkot egy fix, erős szerkezetet, mert még nincsen rajta borítás. Tehát most fogjuk, megsnitzereljük és levesszük a hattyunkat, mert már kész van ez a mozzanat, a borítás jön, de mielőtt beborítanánk, föl kell tennünk a motort, be kell kábelezni, mert utána már nem lesz rá lehetőség. Amikor beállítottátok a lézerrel a függőlegest, akkor be kell ragasztani ugye a kis törzsrészt, mindenhova faragasztót használjátok, illetve a megfogatáshoz lehet ciánakrillátot használni, és utána faragasztót. Majd ehhez a lécek csatlakoznak ugye a törzshöz, ugyanoda mindkét oldalon kialakítjuk a helyét, és rögzítjük, oda ragasztjuk. Bent is lehet erősítést csinálni, de ami a legfontosabb, mielőtt beborítanánk a gépet, hogy a motort ezt föl kell rakni, mert ugye a kábelnek annak végig kell mennie a törzsön, illetve le kell még bontanunk a leszedhető orr részhez a törzsről hát hívjuk kabintetőnek. Mindjárt meg. Hát ahhoz, hogy leszedjük a perforációt mindkét oldalon, bevágjuk a kis hidaknál, mindkét oldalon ez fontos, és akkor utána le fogjuk tudni törni az egészet. Így a farkára figyeljetek, nehogy az legyen, hogy beakad valahol és akkor dráma van. Jó? Ez igazság pillanata, a jó palacsinta elkészült-e, és így simán le tudjátok szedni. Nyilván előtte ezt a befogadót ezt le kell törni, és akkor megcsiszoljuk, és kezdődhet a többi munka. Át kell vágnunk itt a két borda között, a 4-es, 5-ös között, ugye, mert biztos, hogy kifolyt a ragasztó. A kábelre ugye vigyázni kell, azt be is nyomjuk a helyére. És ami a tudomány, hogy a 3 mm-es rétegelt lemezt is, ami itt van, azt is át kell vágni az egyik réteget. Megyek az aljáig. Hogyha átvágtuk itt, meg itt, akkor utána berakjátok előre ide a snitzert, és megyünk ugye tovább, mert hogy ezt is szét kell vágnunk, és akkor találkozni fogunk az első bordával, amit ugyanígy el kell vágnunk ketté. És türelmesen mozgatjuk a snitzert, és el fog menni, és így megyünk tovább. Látjátok? Tehát menni fog, csak türelem. És elérkeztünk a végéig, itt is át kell vágnunk 3 mm-t, ugye már megmozdult, nagyon jó, és most a másik oldalon. Folytatom tovább az elejénél. Az a lényeg, hogy türelmesek legyetek, mert nem olyan egyszerű.
Tehát egy az, hogy ne legyen ütőér elvágás, és ahol kell, ott segítsetek így bevágni neki. Tényleg nagyon vigyázzatok. És akkor nekem még itt át kell látni. Még valami fogja. És kész. Megvan a kabin. Itt egy kicsit elengedte, de az lényegtelen. És akkor kezdhetjük a motor bekötését, illetve a beborítását a modellnek. Következő lépésben láthatjátok, hogy ezeket a fenyőlécíveket kivittem ide, és hozzá lett ragasztva a kis törzsburkolathoz, nem tudom mennyire látszik. Ezt lehet formára alakítani, és akkor majd idáig be fogom borítani. Ugye ez is tart. És ez a rész, hogy több oldalról kapja gyere nyugodtan közelem. Tehát ez a rész, hogy több oldalról kapja a stabilitást. Ide be fogok tenni simán egy kis fenyőlécet, hogy bemenjen oda a nútba, tehát úgy forgatjátok majd ragasztóval, egy rombusz alakba, mert ez egyértelmű lesz, hogyha majd látjátok is, hogy miről van szó. És akkor úgy hagyjátok, illetve a másik oldalon is, hogy ne a levegőbe lógjon. Tehát 4 darab ilyen kis fenyőlécet berakok még, nem tudom mennyire látszik, így, és akkor az is fogni fogja a törzset. A vonásnál érdemes itt a hátsó résznél kezdeni, majd az oldalára ezt a lapot, mindegyik lap nagyjából ki van mérve, tehát ki van már vágva előre, pluszos méretekkel, hogyha vágni kell, az nem véletlen, de mégse kell a nulláról indulni, úgyhogy, és majd fogom jelezni a rajzon, hogy melyik úgy érdemes feltenni, hogy először le kell nedvesíteni, ráhajtani a helyére, csipesszel megfogatni, megvárni, amíg megszárad, és utána felragasztani. Második nekifutásnak pedig az alsó ívet tegyük fel, és akkor a kettő között, ami lesz, ezt majd tudjuk alakítani. Láthatjátok, hogy ilyen nagyon éles ívek vannak, és van egy ilyen alkalmat így fordítva. Ezt is be kell vizezni, és akkor körülbelül így a csipeszekkel lefogadtam. De azért van erre szükség, hogy megtartsa ezt a formát, és ha megszáradt, akkor tudjuk majd ragasztani, illetve már majdnem megszáradt. Vizesen ne tegyétek fel, mert száradás közben le fogja magát egyszerűen húzni, illetve elszakad a fa, maga a fa fog elszakadni. Nyilván, hogy improvizálni kell majd építés közben, mert nem minden fog feltétlenül passzolni. Időközben annyira belelendültem, hogy elfelejtettem fölvenni. Tehát fölül egy, itt egy, ez volt a második, ez nem lett annyira szép. Ha van gyengébb csipeszetek, akkor avval egyszerűbb. Kénytelen vagyok csipesszel odafogatni. Utána alul tettem fel a harmadikat, utána tettem fel ezt. Ez még nedves, még megvárom, hogy megszárad, és úgy fogom fölrakni. Alsó, felső, királyász, és akkor ide fog jönni az utolsó. Beborítottuk az egyik oldalát, és mielőtt a másik oldalát beborítanánk, ne felejtsétek el felrakni a motort. Adtam hozzá egy ilyen alumínium keresztet, hogyha ezt a motort rendelitek meg, és végig el lehet vezetni a kábelt, mert ugye be lesz borítva. Lehetőség szerint próbáljátok ki a motort, nehogy utána szét kelljen szedni. A motorkábel helyét azt érdemes kifaragni, hogy jobban rámenjen majd a borítás. Következő lépésként a borításnál egy-két dolgot szeretnék megmutatni. Ugye még nincs megcsiszolva a gépünk, úgyhogy úgy látjátok, hogy milyen ronda, az azért van, mert nincs megcsiszolva.
kínszenvedés szerintem a borítása, de majd meglátjátok. Tettem egy ilyen kis alkatrészt, az A, ami be van perforálva, mégpedig azért, mert hogyha ezt ide beillesztitek, akkor ugye mivel levehető, ide kell majd a másik oldalát ragasztani, illetve van egy másik A alkatrészünk, ami majd ide fog kerülni. És akkor így megy tovább, hogy A, B, C, D, E, F, de értelemszerűen látni fogjátok, mindegyik nagyolva van vágva, tehát le tudtok belőle vágni és úgy beilleszteni. Majd mutatunk snittet a beragasztásról, a elemünket. Ezt valószínűleg kettesből fogjátok kapni, mert törékeny, és akkor meg el lehet csiszolni. Ezt félre rakjuk. Akkor ugye az ellen darabja ide fog kerülni, azt méretre vágjuk, és beragasztjuk. És fölraktuk ide a A-t, B, C, D, beragasztózzuk, ide rakjuk, és ott a helyszínen lehet vágni, nem kell előre az ilyen pici alkatrészeket. Tehát beragasztjuk. Tehát megtörtént a felsőknek a beragasztása most az alsók, és kész is vagyunk ezzel. EF is beragasztásra került, megvárjuk, amíg majd megszárad, minden majd egyszerre fogunk csiszolni, akkor jön a következő, ami fontos, látjátok, itt már lekapargattam a formot, másik oldalon is tegyétek majd ezt meg, és már ragasztjuk is fel. Ugye itt már mindenki régi vágású modellező lesz valószínűleg, de ezért megmutatom. Aztán pedig van egy olyan alkatrészünk, hogy T1, ebből kétféle van, van egy egyenes, meg egy majdnem egyenes. Ez pedig az aljára kerül. Ez a fóliázás. Húzd le. Tehát a T1 jelű alkatrész, az majd ide fog bekerülni, besüllyesztve, nyilván kell majd kiszolni belőle. Ez a fóliázás miatt kell, illetve valamennyi merevítést ad. Ez a borda ugye görbülni fog, mégpedig azért, mert ezt rá fogjuk ide tenni. Így tervezte meg Palibá annak idején. Nyilván csiszoltok belőle annyit, hogy ez itt elférjen. Föl van gravírozva majd, hogy hol kell elvágni, az is értelemszerűen adott lesz. Arra vigyázzatok, hogy mivel görbíti, ezt a vastag bordát, ha kigörbíti, akkor nem fog szépen stimmelni. Tehát lazán menjen be, így, itt majd ugye csiszolni kell, és akkor a T1 jelű alkatrész is be fog oda menni a helyére, hogyha méretre van csiszolva, be kell illeszteni, és van még egy T1 jelű, ami szinte egyenes, az pedig ide fog menni. Ezeknek annyi funkciója van, hogy borításnál majd legyen mihez vasalni az anyagot. Aztán következő, fölülnézetből látjátok, ugye ez borítva lesz, ez is szintén. Van egy ilyen alkatrészünk, ami előre jön, ennek nincs neve, de az alakjából látni fogjátok. Ezt ugye ide fogjuk tenni, látjátok, nagyolva van vágva, tollal én már följelöltem, hogy a borítás hogy adja ki, és akkor úgy megcsiszolom, hogy be tudjam ide tenni. És T2 jelű alkatrészünket ide rakjuk. Ez nem fog hozzáérni, ez némi merevítő szerepet tölt be, illetve a másik T2, ami pedig ide fog kerülni. Ez pedig, amikor csiszoljuk össze az egészet, akkor legyen miből elcsiszolni. Ez is egy merevítési szempont. És van egy ilyen sima T-jelű kis fadarabkák, ez nem más célt szolgálnak, mint hogy ide rakjuk őket több rétegben. Ugye csak azért kell ezt is, hogy el tudjuk csiszolni, mindkét oldalra, alulra, felülre, minden négy oldalra. Ugye ebben érdemes kezdeni, mert utána könnyebb hozzáférni, hogyha csiszoljuk, tehát ne ezt tegyük be. Ezt ki is veszem, ne zavarjon meg senki, tehát ebben kezdjük. A csiszoláskor úgy tudjuk megcsiszolni, hogy ne a levegő útjában ne legyen a motortartó, viszont abból elvenni nem tudunk.
és ez az egész egység lesz fóliázva, tehát ehhez nem fog hozzáérni a fólia. De itt viszont jó, hogyha föltámaszkodik így körbe. Tehát ezeknek a beragasztását folytatjuk. T2 is beragasztásra került. Ezeket a T elemeket ide rakjuk, meg alulra is. Duplán kell rakni, mert úgy adja ki az anyag. Tehát ebből ennyi kerül felragasztásra, ugye ennek a 90%-a el fog tűnni. Azért kell, hogy a fólia itt a szélén meg tudjon majd kapaszkodni, és akkor alulra is feltesszük. Tehát körbe balzáztam a motor körül, ahol a fólia majd tud kapaszkodni. Hát itt most meg kell várni, még megszárad, de még berakom a téket ide alulra. Óvatosan csináljátok a farkát, nehogy letörjétek. Elérkeztünk a végstádiumhoz. Már meg van csiszolva ugye a modellünk, hattyú. Csiszolásnál tegyetek a motorra tézaszalagot, hogy nehogy sérüljön, meg ne legyen poros. Én már levettem róla, és van ez az alkatrész, amit úgy álmodott meg Palibá, hogy ezt is fölhúzzátok, beállítjátok. Hát ez egy díszelem tulajdonképpen, nyilván ne úgy álljon, hogy fékezze a gépet, és ugye ide a falához fog menni. De ez hajlik, tehát a rajzon is látjátok, hogy ennek hajolnia kell. Tehát arra vigyázzatok, hogy ha itt kinyomja, tehát annyira kell behúzni, hogy ez itt egyenes legyen, azt pedig oda tesztek egy vonalzót, és látjátok, és hozzá kell ragasztani a törcshöz, tehát hozzá kell ragasztani a törcshöz, és annyit le kell vágni belőle, hogy ahogy a motorhoz csatlakozik. Szóval föl van jelölve tollal, most levágtam már ezt a kis darabot, és érdemes felrakni a szárnyat, mert amint látjátok, itt ennyivel nagyobb, tehát így adta most nálam ki, tehát azt le fogom faragni, hogy legyen egy szép íve, innétől idáig, és akkor a másik oldalon pedig, tehát ne egyszerre csináljátok, hanem minden oldalt külön. Mint láthatjátok, már beraktam, hát meg kellett faragni azért rendesen ezt a kis valamit, mert így szebb, mint hogyha csak levágnám, de hát azt majd is látjátok kinek, hogy adja ki. Tehát így fölrögzítettük, mivel itt húzza folyamatosan a borda, ez faragasztó, és egy pöcciánnal meg tudjátok fogatni, és akkor utána pedig kihúzni faragasztóval, hogy ne kelljen csipeszelni, meg fixálni. Akkor most jöhet az eleje, ahova pedig ezt fogjuk föltenni így. Ugye ez is egy design elem, meglátjuk, hogy adja ki, és akkor úgy fogjuk. Mint látjátok, előre is felraktuk ezeket a kis díszítő elemeket, amitől hattyú a hattyú. Fönt, lent, vagy hátul, elől megvan, és most megvárjuk, amíg megköt, és akkor utána jöhetnek a T1-es alkatrészek, amik ide alulra fognak bekerülni. Itt is majd faragni kell, és nagyon óvatosan fogjátok meg a hátulja miatt. Hát ide fogjuk betenni, azért van szükség erre, hogy legyen mihez fóliázni. Ezt a másodikat nem fontos beraknatok, itt van egy másik T1-es, tehát ez maradhat a levegőbe, de úgy gondoljátok, hogy erősít, akkor be lehet rakni ezt is ide. Jó? T1-es elemek beragasztásra kerültek, ugye, mint mondtam nektek, ez csak azt a célt szolgálja, hogy legyen mihez fóliázni, meg hát némi erősítő szerepet is betölt. Itt ki lehet pótolni még ugye a fát, mert nekem nem úgy adta ki, majd úgy fogom nektek vágni, hogy ott legyen anyag, és akkor be kell csiszolni. De nyilván, hogy lehetnek eltérések a borításból adódóan. Megvárom, amíg megköt, és akkor színbe fogom még csiszolni. Így néz ki, belülről is ki lehet húzni ragasztóval akár, ugye itt borítás fog kapni, tovább nem dolgozunk vele, fólia lesz majd a későbbiek. Ha ezt a rögzítési módot választjátok, a kitben fogtok találni 2 darab mágnest, és akkor azt be lehet ragasztani. Ugye itt a 2 nútja az beilleszkedik ide, és akkor már is meg van oldva. A levétel az már ugye egy más kérdés. Eltoljátok egyik irányba, alá lehet nyúlni, és akkor ki lehet venni. Jöhet a vízszintes vezérsík felhelyezés. Most a lézeres vízmértékkel állítom be a chest, tehát ezt be kell ragasztani fixre ide a farok részbe, mert ezen fog forogni a
balansz vezérsíkunk, ugye ezt nem tudtuk megoldani, mert ha csapágyon van, akkor a csapágyon csak fél centin fekszik fel, és bármilyen pontos dolgot használunk, itt a végén kotyog az egész. Hogyha ilyen hosszan fut végig az alumínium csőbe a karbon, vagy esetleg ugye ez 5,2 belülről, tehát bele tudsz tenni egy szabályoknak megfelelően egy alumínium 5-ös csövet, és azon fog forogni, ugyanúgy fog működni, mint a karbonon. Én nem versenyzésre készítem, úgyhogy a karbont fogom ide beleragasztani. Fontos, hogy bele legyen ragasztva. Ugye a lézeres vízmértéket azért használjuk, mert a függőhöz kell ezt a vízszinthez, illetve a szárnyhoz kell beragasztani. Arra is figyeljetek, hogy a szárnyhoz képest lévő pozíciója, tehát hogyha fölhúzzátok, akkor ne tartson el jobbra vagy balra. Tehát ezt ragasztjuk be. Miután beragasztottuk, viszont epoxival, nyújtott idejű epoxival ragasztátok, mert amikor fölrakjátok a helyére a csillapítókat, akkor ugye nyilván, hogy szemre is meg fogjátok nézni, hogy mennyire stimmel, és akkor be tudjátok állítani, amennyire szükséges. Ne bízzunk mindent a lézerre. Nem beszélve arról, hogy a szárnyhoz képest a átlója így kimérni, vagy tehát nehogy pillanatragasztóval ragasztjátok. Tehát így kimérni, hogy nincs fönt a vízszintes, az úgy elég necces. Egyik oldalra beragasztjátok a karbonokat, miután már leellenőriztétek, hogy biztos, hogy összemegy. Ugye én így gondoltam majd a rögzítését, hogy ugye összemennek a helyükre, és ez a VV alkatrész, amit már beragasztottunk, azt a célt szolgálja, hogy előfúrunk egy nagyon kicsi a helyén, amikor helyén van minden, akkor meg kell fúrnunk egy vékony kis fúróval, ugye ugyanoda fog kerülni mindig a karbon, és én mivel elektromos csavarbehajtó már elérhető, vagy egy csavarhúzó, egy kis csavarral fogjuk a karbont megfogni, hogy ne tudjon lecsúszni, és ugye ne felejtsük el, hogy a egyik oldalon pedig fogni fogja a szervó, hogy ne essen le. Tehát felrakom. Így össze tudtam illeszteni. Így. Összenyomtam. Hát ne ragasztozzátok össze minden esetre a karbont, mint én. Így látok. Szorul. Tehát arra így figyelni kell, és akkor ez így fog működni. Na. Azt mondod, hogy... Állításnál, hogyha megvan már a függőlegesünk, ugye a lézerre látszik, hogy a függőnk jó. Már előtte a vízszintest megnéztük ugye a szárnyon, hogy ez megfelel, és most jön a karbon csőnek a beragasztása, amihez én két alátételt használtam, amit föl fogok rá húzni. Most megmutatom úgy, hogy még ragasztás előtt. Tehát ezt föl fogom ide ragasztani, hogy tudjon forogni a himba, hogy ne érjen hozzá a függőleges. Be kell majd jelölni a karbont, hogy meddig kell becsúsztatni. Most én ideiglenesen tettem egy tézaszalagot, és amikor fölrakjátok, és ugye hosszú idejű epoxival kell berakni, akkor van időtök korrigálni, hogy ugye berakjuk a vízszintes vezérsíkot, azt beállítjuk a lézeres vízmértékkel, plusz még átlót mérünk, hogy megfelelő-e az átlója a szárnyhoz képest a vezérsíknak, és akkor így hagyjuk megkötni. Tehát először ellenőrizzünk le mindent, semmiféleképpen ne pillanatragasztóval csináljátok. Kiveszem, én lemértem, hogy hány millimétert kell kijönni, én egy 30 centis karboncsövet használtam, ugye hosszabb helye van benne, de bőven elég a 30 centi, és egyik oldalról oda föl fogom ragasztani ütközőnek a látétet. Kevertem az epoxit, ugye tudom, hogy nálam 14 centire kell lennie, akkor jó, előkészítem a mérőszalagot is, be van keverve az epoxi, fontos, hogy ne előre kenjétek be, mert akkor az fog történni, hogy mindenhova fog menni ragasztó, oda is, ahova nem kell.
tehát be van jelölve körülbelül 14 centi, ezt így kihúzom, és akkor oda egy kevés ragasztót beleforgatunk, forgatom a karbont, így, majd a másik oldalon is fog kapni. Tudom, hogy meddig kell körülbelül húzni, de le is mérhetem. Most túl fogom húzni egy kicsit, gyere a másik oldalra, hogy innét is tudjak neki adni egy kis ragasztót. Nem kell sok. Így, tehát ezért kell, hogy legyen szabad idő, amíg köt, tehát be van ragasztózva. Mindkét oldalon megjárhatom benne a ragasztót, ugye annyi távolságba, így amennyi szükséges. Földugom rá a kis alátétet. Fontos, hogy le legyen törölve, le legyen mérve, ugye, hogy ez nálam 14 centire legyen, kb. És most a másik oldalra is felrakom az alátétet. És ezért kell a hosszú ideig epok. Gyere ide másik oldalra. Itt is megtörölgetem, forgatom a karbont. Nagyon fontos, hogy ne legyen olyan. Akkor beleragadhat a végleg és ugye ezen forognia kell. Tehát meggyőződöm róla, hogy 14 centi legyen. Így. És akkor fölrakjuk rá a vezérsíkot, hogyha tuti, hogy nem ragasztunk. Közben köt a ragasztónk, ugye fogunk tudni állítani jobbra-balra. Ugye ezért kell az alátét, hogy tudjon mozogni így a vezérsík. Most beállítom így. Megnézem a vízszintet, amelyik köt a ragasztó, illetve az átlókat. Így. Ugye ez két emberes segítségkel, így le fogom mérni, illetve a másik oldalról is. És beállítottuk a vízszinteshez, ugye a vízszintes vezérsíkot, hogy biztos egybe van, egyenesen áll, és akkor az átlót is megnéztük, és így hagyjuk, amíg meg nem köt. És végül eljutottunk odáig, hogy ezt a kis platnit be kell ide ragasztani. Ez fogja tartani a szervót. Ez úgy van kialakítva, hogy egyetlen egy helyen itt picit faragni kell, hogy rá tudjátok tenni a kabintetőt, ugye ezt. És ide lesz téplőzárazva majd az akkumulátor. 2 cella 2002-essel kalkulálunk. Az elejében nyilván, hogyha szükséges, akkor súlyt kell tenni. Elkészültek a vezérsíkok is. Kitérés az bőven elegendő, illetve magassági kormány. Ugye úgy tartja helyén jelen esetben, hogy be van ragasztva a stift, nem tud lejönni, mert fogja a szervó.